Kisebb Attila ős patkány terjeszt kurt. Ős patkány terjeszt kurt mi köztünk. A meg nem gondolt gondolat. Belezabál, amit kifőztünk, és emberből emberbe szalad. Miatta nem tudja a részeg, ha kedvét pesgőbe öli, hogy iszonyodó kis szegények üres levesét törpüli. S mert a nemzetekből a szellem nem facsar nedves jogokat, hát új gyalázat egymás ellen serkenti fel a fajokat. Az elnyomás csapatban károk, élő szívre, mint dögre száll, s a földgolyón nyomor szivárok, mint hülyék orcáján a nyál. Lógatják szárnyuk az ínségnek gombos tűjére szült nyarak. Bemásszák lelkünket a gépek, mint aluvót a bogarak. Belsőnk orvába bújt a hálás hűség. A könyv lángba pereg. Űzi egymást a bosszúállás vágya és a lelkismeret. S mint a sakál, mely csillagoknak fordul kihányni hangait egükre, hol kínok ragyognak, a költő hasztalan vonít. Ó, csillagok ti! Rozsdás turva vastőrökül körös körül hányszor lelkembe vattok szúrva. Itt csak meghalni sikerül. És mégis, bízom. Könnyezve ütlek, szép jövőnk, ne légy így sivár. Hisz mit elődeinket karóba nem húznak ma már. Majd a szabadság békessége is eljön, finomul a kín, és minket is elfelednek végre, nyugasabb, csendes álmunk.